napot kívánok! Üdvözlök mindenkit! Sebestyén Szilárd vagyok, az Atom Kft. Kereskedelmi igazgatója. Az Otthon Mindenkinek projekt keretén belül elérkeztünk a 4. sorsolásig, aminek a díja egy iPad. És ugyanakkor beszeretnék jelenteni egy meglepetést is, meghosszabbítottuk közkívánatra és az ügyfeleink elvárásának eleget téve ezt a programunkat. Július 5-én fog véget érni, és ennek köszönhetően még pluszba 4 nyereményt fogunk kisorsolni. Nyilván az utolsó nyeremény az a ház lesz. És akkor most kihúznám a nyertest. Megkérem, kavarja meg. A 343-as. Am ajuns la a patra tragere la sorți a programului Casă pentru Toți și felicitări pentru câștigătorul care are numărul 343 și a câștigat un tablet.